Bajákiné Szabó Csillával beszélgetek a Híd Matrix program kapcsán. Ha jól tudom, befejezéséhez közeledik egy az Európai Unió által is támogatott pályázati programjuk. Kérem, mint szakmai vezető, mutassa be a projektet, illetve az eredményeket. Valóban egy másfél éves munkafolyamat végéhez közeledünk, amelyet a Társadalmi Megújulás Operatív Program keretében hajtottunk végre. A projekt konzorciumi partnerségben valósult meg, a Híd Egyesület vezetésével, és 2010 májusában indítottuk, és idén október végén fejeződik be. A pályázati programunk egy családokra építő atipikus foglalkoztatási forma kipróbálására, gyakorlati alkalmazására irányuló, ha úgy tetszik, kísérleti modellprogram volt. A lényege az abban állt, hogy olyan családokat kerestünk meg, ahol halmozottan jelen volt a munkanélküliség, tehát egy családon belül többen is voltak munkanélküliek, és ezen felül még egyéb hátrányokkal is érintettek voltak, de kellően motiváltak voltak arra, hogy a helyzetükből kiutat keressenek. A projektet lebonyolító Híd Egyesület és a Kapcsolatkihívás Alapítvány évek óta foglalkozik a célcsoporttal, és mentorál különböző célcsoportba tartozó álláskeresőket. A tapasztalatok azt mutatják, hogy a munkanélküliség egy családon belül a család több tagját is érinti. Ezek a családok sok esetben más hátrányokkal is küzdenek, alacsony iskolai végzettségűek, etnikai hátrányokat szenvednek, a tanuláshoz való viszonyuk erősen negatív, több gondoskodásra szoruló gyermek és időskorú van a háztartásban. Roma családokban gyakran még ma is él az a családfői elvárás, hogy az asszony ne tanuljon, ne dolgozzon, hanem lássa el a gyerekeket és a háztartást. Tehát nem voltunk könnyű helyzetben, alapos előkészítő munka előzte meg a program indítását. 40 főt vontunk programba, kb. 12 családból, és számukra egy speciális képzési formát, egy képzési programot állítottunk össze, ami 4 modulból állt, tehát modulrendszerű képzés volt, és igazodott a célcsoport élethelyzetéhez, valamint a helyi munkaerőpiaci igényekhez. Mit gondoltak, mi lehet ez a képzés, ami számukra fontos lehet? A 4 képzési modul a következő volt, egy könnyűipari, kézi és betanító gépi képzés, gyártógépkezelés, csomagolás, némi minőségbiztosítási ismeretek, aztán egy mezőgazdasági kézi betanító képzés, ami elsősorban növény- és gyümölcsfa gondozásra irányult, szintén csomagolásra és osztályozásra. Aztán a gondoskodásra szoruló gyerekek és időskorúak nagy száma miatt egy szociális gondozó, házi, betegfelügyelő, gyermekgondozói alapképzésben is részesültek, valamint egy nagyon erős csoportos kompetencia és személyiségfejlesztő modulja is volt ennek a csoportnak. Ezt a 3 hónapos képzést 39 fő vitte végig, egy fő Budapestre költözött a tanfolyam ideje alatt, így ő nem fejezte be a képzést. A projektünk célja az volt, hogy a célcsoport igényeihez, munkavállalási lehetőségeihez és szokásaihoz, életviteléhez alkalmazkodó, a családi munkamegosztást figyelembe vevő foglalkoztatási rendszert alakítsunk ki számukra, amely a munkaerőpiacon is működőképes lehet. A programban a családok tagjait osztott munkakörben foglalkoztattuk, amelyben 2 teljes munkaidőben való foglalkoztatást 3 fő látott el, így biztosítottuk ezáltal, hogy a családi kötelezettségeiknek is meg tudjanak felelni, eleget tudjanak tenni. A teljes programidőszakban folyamatosan mentorálás zajlott, a bevont klienseket végig mentorok támogatták egyénileg, valamennyi felmerülő személyes kérdésben, tájékoztatással, tanácsadással, a képzésben felmerülő nehézségek kezelésében és motiválással. Ki szervezte ezt a speciális foglalkoztatást? A program maga szervezte, jelesen az egyik konzorciumi partner végezte az atipikus munkakörök feltárását, és magát a munkaszervezést is, amely, mint már említettem, osztott munkakörben 2 munkakör 3 fővel való betöltésével valósult meg, ezen felül még több műszakos munkarendben.
Ez egy igen szakszerű, pontos előkészítést és szervezést igénylő munka volt. 21 fő 6 hónapos foglalkoztatására került sor a képzési szakasz lezárulását követően. Ezt sikerült teljesítenünk. Az általános tapasztalatunk az volt, hogy a családok könnyen alkalmazkodtak az általunk kidolgozott rendszerhez, és ez jelentős mértékben segítette őket a rendszeres életvitelhez való hozzászokáshoz. A program vezetése és munkatársai a munkalehetőségnél is fontosabbnak ítélték meg azt a tényt, hogy az érintett családokban nevelkedő gyerekek pozitív mintát kaptak ebben az időszakban, a szülőktől, a nagyszülőktől, és sok családban kiléptek a passzív gyerekszerepből, és komolyan számon kérték a szülőktől, például a tanulmányi előmenetelüket. Meggyőződésünk, hogy az ilyen és ehhez hasonló foglalkoztatási programok hozzájárulnak a térségben jelentős számban élő hátrányos helyzetű családok társadalmi integrációjához. Köszönjük az interjút!